Peti, mondtad, hogy egy 100 négyzetméter alatti lakásnál is jobb rezsiköltséget lehet elérni. Ez hogy lehet? Ezt úgy tudjuk megcsinálni, hogy ugye a tető az tele van napelemekkel, amik termelik az elektromos áramot. A hőszivattyú az árammal működik, a hőszivattyú adja a hűtést és a fűtést. 3 fűtőkörünk van, ez hajtja meg akkor a padlófűtést, a fankolyokat és a radiátort is. Van Ez egy mit csinál? Buderus Ezt kazán, külön lehet kapcsolni? abszolút, a Buderus kazán külön kapcsolható, ez akkor, hogyha nagyon-nagyon hideg lenne, akkor az kiegészítheti a hőszivattyút, vagy hogyha bármikor kell egy redundáns fűtési rendszer, arra is jó, és harmadik redundáns fűtési rendszernek pedig alkalmasak a házban lévő Azt látom, hogy panelok. viszonylag ritka, hogy a víz kifogyna, nem a meleg víz. Hát igen, ez egy használati melegvíztároló, amit szintén egy elektromos patronnal működtetünk, ami az elektromos áramot szintén a tetőkön termeljük meg. Itt pedig láthatjuk a puffer tartályát a hőszivattyúnak, amikor fűtünk vele, akkor itt tárolja a melegvizet, amikor pedig hűtési funkcióban van, akkor innen megy a fankolyokba a hűvös víz. Na hát akkor látom, hogy tényleg szuper jól lehet itt lakni. Abszolút, tehát hogy nagyon jól érzünk magunkat, és nagyon költséghatékony, mert igazából a rezsi az minimális. Köszönöm. Ha szereted az exkluzív ingatlanokat, további tartalmakért kövess be!